Üdvözlöm, Stéli Gábor, lézergyógyász vagyok. Szeretnék önnek bemutatni egy olyan lágylézeres egészségügyi készüléket, amely kíméletes, biztonságos és otthon is hatékonyan használható. Ez a Medilaser Pro. A lágylézerterápia az egyik legbiztonságosabb módszer, amellyel támogathatjuk a szervezet természetes regenerációs folyamatait. Ezért is javaslom gyakran pácienseimnek. Társadalmunk egyik leggyakoribb egészségügyi panasza az ízületi fájdalom. A Medilaser Pro célzott vörös lézerfénye segíti a gyulladás csökkentését, javítja a mikrokeringést és támogatja a gyorsabb regenerációt. A páciensek jelentős része már néhány kezelés után érezhető javulást tapasztal. A készüléket sebgyógyítás támogatására is alkalmazzuk, műtéti hegek, sportsérülések vagy lassan gyógyuló sebek esetén a Medilaser Pro serkenti a sejtek működését, így a gyógyulás folyamata felgyorsul és a heg gyakran szebben alakul. A lágylézer nem csak a mélyebb szöveteknél hatékony, hanem a bőrgyógyászatban is kiváló. Rozácea, akné vagy ekcéma esetén a Medilaser Pro finom fénye segít csökkenteni a gyulladást és támogatja a bőr természetes helyreállását. A kezelés teljesen fájdalommentes, biztonságos és otthon is könnyen kivitelezhető. A Medilaser Pro egy modern, megbízható és kíméletes technológia, amely valódi támogatást nyújthat a mindennapi regenerációban. Ha szeretne többet megtudni, keresse fel weboldalunkat. Medilaser Pro, lépjen a gyógyulás fényébe!